Gyerünk, Pajti! Egy másik világ van ott, a sárkányoké. Ez hihetetlen. Na, mit gondolsz? Mi legyen a neve? Hónanyali, rendben. Biztos azt hiszed, hogy sokat tudsz a sárkányokról. Ismernem kéne? Nem, de egy anya sosem felejt. Minden sárkánynak megvan a titka. Megmutatom neked az összeset. Ezt meg te se tudtad, mi? Ez a nő az anyád? Tőle örököltem az izgágosságomat. Kedvel téged. Hú, valami közeledik. Olyasmi, amit még sose láttál. Mi van oda lent? Én vagyok a sárkányok ura. Draco Verdung igazi eszelős. Majd én összevérezem a durungját a képemmel, ha elveszi a sárkányomat. Apa, mondanom kell neked valamit. Ajjaj. Tudom, mit fogsz most mondani. Épp olyan gyönyörű vagy, mint aznap, mikor eltűntél. Egy csapat vagyunk. Mit csináljunk hát? Drákónak a sárkányaink kellenek. Meg kell állítanunk. Együtt. Ne félj, Pajti. Nem engedem, hogy bántsanak téged. A szíved egy törzsfő szíve, Ez az én fiam! és a lelked egy sárkányé. Na, tudod, hogy ezt nem lehet kimosni. Halljon meg mind! Mutat a sárkány lovasoknak! Vigyázat! Ezeket nem lehet megölni! Ezek bébi sárkányok! Nem hallgatnak senkire! Adj nekik hablaty! Gyerünk, Pajti! Vigyázz! Így neveld a sárkányodat 2. Vondd el a figyelmét! Jó repülést! Éppé, hurrá! 3D-ben.